nagyon nehéz. Gyerekek, room tour. Itt vagyunk. Amúgy olyan jó illat van. Fogunk és elfogunk. Nagyon könnyen. Egy gáma. Gumibért. Na, mindent. Beunk a liftbe. Jön. Most vlogozok nektek oldalra. Már egy bukóra. Várjál! Mi nézünk ki? Úristen, nekem milyen az arcom? Majd ezt ilártod nekem, jó? Nincs még csokoládédőm. De van fenn. Dubaitos csokoládé. Nincs. Dubaitos. Nézzétek. Én belevettem a liftbe, Dagmar. Komolyan? Igen. Bună ziua! Ott a policia. Integesek neki? Nem. Kik ezek a fiúk? Erre megyünk. Ja, arra? Most vlogoljak? Jó. Lesz egy óra? Raktam. Igen. Engünk Péli. Vlogolunk, gyerekek, nem érdekel most meg. Van ez jó áll. Nem kell mindenkinek köszönni. De annyira nézel. Vlogolunk, de ezt a powerbanket hogy fogjam? Nem tudom. Ja, nem baj. Hát beírani. Jöttél. Mert hogy és nem fog lecsúszni. Nem indul. Miért tudom, hogy van ilyen nyakláncom? Nekem nem is ez az én nyaklánc. Te nem fagyol meg? De kezdek! Cuki akar lenni, bárki hallgass meg! Tegnap óta viccelünk kifele a lyukasról. Tegnap óta benne van a fogpiszkálom, mert beletört. Én nem tudom kifelezni. Jeszem meg a galambokat? Amúgy libát akartam. Most köszönök az ilyen nyomorék embereknek. Köszönjél, mert neked jönnek. Figyelj, itt a lábom. Ez ki? Szent Péter itt? Úni galambok. Kell sietni, mert lehagynak. Most egész úton vlogolni fogok. Jó. De akkor meg már 4 perce vlogolok, hé. 4 perc, az már haladás. Ellopják a telefon. Nem fognak akkor vlogolni. Tényleg, amúgy nem nézek ki nyomorékli. Sziasztok! Beindul a átjáró, minél fogunk szaladni az átjárót vele. Megállítottam, jó, part 2. Az a lényeg, hogy még elütek akkor, hát ott fel az ember. Futunk az átjáróhoz. Jaj. Menjünk átfele, menjünk át! Most megnyomom, jó? Na, meg vagyok. Nem bár, most megnyomom. Nem csinálunk egy képet vele? Biztos, nem. Én akarok. Bevisz? Vagy a bótba valamelyik izével, majd én majd csinálok, jó? Lefordítsuk Google fordítóra, és megmondom,
Vrei o poză? Nem tudok ilyen beszélni már. A security-só? Persze. Tényleg? Én mind azt hittem román. Hát szerintem román, meg ezt mondom, hogy tudok én beszélni velük. Ja, jó, akkor beszélj te velük. Én meg majd csak csinálom ilyen triósba. Nem baj, mert Köszönöm. Csokolom. De majd nekisztek. Most visszakodunk, hozzá is futunk. Lehet, hogy amikor. Ezek szedik a szemeket. Igen. Teremesen nem szokták. Nem, Tinka beledobja. Ha bólintok, az azt jelenti, hogy ciao. Csak nem eddig videót. Mi? Mi? Hogy ha most persze, azt én nem csak nem. Jó, de jó segge van. Amikor piros fel. Jobban mennék az iskolába. Amúgy magyarok is van az egyik. Magyarok is van az egyik. Komolyan jó. Magyarok Én meg úgy mondom, milyen jó segge van. De fix azt mondom, jó segítál. Mondom, Istenem az egyiket, igazságos is előtt. Belesütöm. És láttam. Én is láttam sitárba, kocsi. Én is. De te nem. Mi? Ott van elől. Azt ütöttem le. Felfedező útra készülünk. Jaj, milyen hajam lehet, testvér. Egyedül marad. Miért? Elvisznek! Már meg kell Én fogok nekik futni. Tényleg? Azt hittem elszóltam. Úgy fix ezt csinálta. Videóztál, Bogi? Igen. És látszódott? Mondd megnézni. És nem hiszem, csak a fél. Az mi? Daru? Meg csinálnak valami Nekem a telefonomon nem lehet 0,5-ösbe. Csak 1-esbe. És tudod mi az a? Nekem meg nem lehet nagyon így közelíteni. Azt meg nekem lehet. volt kötődni most. Bonne. Nem kell mindenkinek. Hiszem. Itt is el akarnak ütni. Bonne. Bogi, mindenki. Jó, itt átmegyek a lányom. Csaj. Milyen rossz? Nem hiszem, hogy engedik. Nem hiszem, Most hogy nem engedik. látom magam, szóval remélem jó. Ha nem, akkor nem. De nincs annyi pénzem. De jó sok pénzed van. Jó, de nem kell elkövetni az egészet. Tudom. Az emberek lássák hátulon onnan a telefont, Hát most hogy kitérek. jaj, de nyomorék csávon. Szegény. Itt van Dóra Ácsú. Gánboglárka. A narrátor. Igen. Narrálom az Igen, eseményeket. még nem látszik se, nem hallatszik semmi. Tényleg, geci. Akkor várjatok, humor. Én meg a narrátor. Gánboglárka. Kéne zsepimem a taknyolok. Jó, majd, akkor beérünk. Bemenjünk. Nem vlogolja? Na, megérkeztünk a helyszínre, köszönjük el. Pusz. A helyszínen vagyunk. Újat kezdtünk? Ez már part 3. Egy pizzát. Amúgy tényleg. Marvi, te veled voltál még? Kik Nem, voltunk? veled voltam 3. Jó, tényleg. Mi? Kiesték. Fúj, az biztos, hogy nem. Veszel új iPhone? Majd rendelünk egy játék és megeszünk. Ezt tudod ki, ezt tudod ki. Hol? Jó, te nem tudod számolni. megyünk. De menjünk a DM-be. Jól láttam, én is láttam. Hé, itt van az a süti, veszünk? De a sorba kerül rám. Nem. Húsz le. Hát akkor Mi is? a délbe előbb. Jó, majd veszünk. Jó. Tegnap vettünk mangósot, akkor nagyon rossz volt a mangós. A töltelék volt szar benne. Jó.
Vegyünk már ilyet. Ajánlom a ruhamosást pár embereknek. Itt kérdeztem. Jó. De milyen a hajam? Bronzersze? Valami, hogy... És ez? Igen. Vegyek egyet? Ez 30 lett. Kéne venni egy ilyet, nem? Elloptam. Azt figyeljétek. Hamar, hogy figyelj. Fix azt néztem. Mi az? Mindenki van. Gyere csak tegyük az arcára, nézem meg. Ez egy csillog is. Komolyan várjál, nem látok. Nem. Most csak az egyik popádásra, hogy az szép. Gyertek ki. A vlog. Nem kell most már, nem. Mi ez, tesztinges? Nem. Nem tudom, hogy miért vettek. Milyen nagy tudod, nem veszek annyit. Mi lop? Annyit nem veszek. Olcsó. És ez nem jobb? Jaj. Várj, gyere, csak nézzük. Ilyet vettem. Jó, 57. az 47 alap. Jó, de 55 majdnem az. Vén már valami parfüm. Jó. Szóval még nem olyan, mint az elf. Nem ezt a hülye. Jaj, tényleg. Barbie, mi van nálad? Jó. Annyi. Jó, menjünk már enni fel. Mi mond? Ja, összej volt egy ilyen box. Jó. Álljak le a fiúval vlogolni? Nem. Szerintem valami arcmaszkot csinálni. Úgy begyek Akkor... Ilyesmi? Csak 11 lesz. Vagy valami... Nem megyünk. Mi? Menjünk fel enni. Jó, menjünk. Akkor nem beszélünk, gyere valójára. De azt ki is kell fizetni, Dóra. Várj, nekem van applikáció. Jó, akkor nekem is van. Nem baj, én kép. Gyertek ide. Barbie. Nem is jövök. Szerintem itt jobb, nem? Dóra? Ez Kriszter, várjál, hozzak már. Jó. Siess. Addig álljak meg itt kint. Álljak meg itt kint. Nem vágyom. Ez már nem tesz. Van egy Harry. Nyom meg. Ott. Amcsi picsi, ez, és akkor most. A passzol. Na nézzük. És kapunk valamit? Nem tudom. Rész, hagyjuk És ez nem kell most. Ci sentate? Va bene, sembra che tablo ci hanno fatto. Mit tegyek? E c'è sta venite. Barbie, szkenneld már befele. E c'è la schiena. Csak kevesebbe került. Jó, menjünk fel enni. Na most, vlog, rendeltünk kaját, megettük meg mácsát. Olyan szar, mint a gyász, kirőgtük a belünket. Olyan, mint hogyha sírna.
Na jó ember. Amúgy se tesszük ki, szóval megörökíted. Ja. Elharaptam a szállat. Kibaszod nagyobbat, jó? Ez idővel fejezitek a már fölöttes. Nézzük már, elmosódott a sminke. Kicsit kapal lett, aztán nem. Amit, hogyha kancsi lenni. Nem találjuk. Tényleg olyan, mint hogyha kancsi lennék. Nézzétek! Nézzétek! Ugye ezért fogjuk sírni, mert kancsi vagy. Miért már nem olyan kancsi? Kancsi vagy. Nem, rendes személy vannak, nézzétek meg. Jó, jött egy csomó film. Megszoktak. Új, ember, adjam a végül. Jó, ezek nem fázik, hogy jó. Hát te is itt a teled, ugye jó, Ezek tárkában még. gyomrákot fognak. Millióra. Hallottátok, mit mondta? Segbe jó. Azt mondom, hogy milyen? Nehogy nem fázik, hogy ki van a gyomra, nem gyomrákot fognak kapni. De amúgy alig látszik így valami. Nagy homlok, majd látszik. Hát, innen. Mi van a fejben? Megyünk a WC-be. Ezt ott nincs semmi? Oké, beteszem a zsebembe, ott megyünk. Aládugom, és ott nem esik ki. Van a táskámban papírokám. És rajzod is van ott. Te sárgával befested? Töltem, hogy látom. Milyen fos. Bemegyünk a boltba, nézzünk könyveket. A legjobbik részét fogtam. Ja. Ezeket tegyük oda. De baj, csámcsó. Köszönjük a vlognak. Megyünk. Milyen akartak látni? Nem benne. Nem te hülye, megyünk fel az egészre. Add meg ide a telefonozat. Köszönjál a blokkon. Mátadnak. Vlogolok, mert vlogolunk, itt vagyunk itt vagyunk amúgy a Carrefourban. És nem csinálunk éppen semmit, és vette Dóra Robloxba. Ilyen izét, hogy tudjátok, fel lehessen öltöztetni. Nekem már nincs kedvem. Nincs kedvem, sétálok utána. Néznek az asszonyok, de amúgy ennyik azt szabad csapni. Úgyhogy igen. Ha nem adják ki. Miért? Mit ér? Igen. Azt írja, De hogy van. az írja, hogy 18 pluszos. Hol? Sok 18. Ha nem adják ki, akkor nem veszük meg. Nem mit csinálja. Ha felhívjuk anyámat, mert nem engedik ki, akkor megmondjuk, hogy nektek engedi. Hát nem igazán. Csak ne izgulj, akkor látni fogja. Milyen pinakót. Nekem is kell. Hello Moto. Én már unom. Roblox
Voi malah Cristian, Davro. Se celelalte si poate, nu mai Roblox, bine? Hát nem szabad pénztre játékban. Hát igen. Nem tudom mi értelme van pénzt rakni egy játékba. Nem baj, Dorici most szomorú. Rendben. Elköszönünk.